12 éven aluliak számára nem ajánlott. Tessék! Jó reggelt, kapitány. Jó reggelt. Hol kaptad el őket? Az a helyzet, hogy maguktól jöttek. Nos, fiúk! Ha azt hiszitek, hogy segít rajtatok, tévedtek. A törvény teljes szigorával le fog sújtani rátok. Félreértett, kapitány, ezek a fiúk azért jöttek a rendőrségre, hogy belépjenek. Itt a jelentkezési lapjuk. Szóval rendőrök akarunk lenni, mi? Az első dolgotok megborotválkozni. Igen. Miért? Utálom a borostát. Tehát, te vagy Wilbur Walsh? Nem, ő az. Semmi közöm hozzá. Alig ismerem. Itt az áll, hogy kiutasítottak Kanadából lopás, garázdaság és a hatóságokkal való szembeszegülés miatt. Azt mondta, hogy Kanadából, uram? Igen, itt ez áll, Kanadából. Igen, már emlékszem. Favágóként dolgoztam arrafelé, magányosan. Tudja, egyetlen barátom a fejsze volt. Mindig egyedül a fák és a farkasok között. Folyton csak a munka. Így aztán szombat esténként bementem a városba, mókázni egy kicsit a pohár és a tyúkok mellett. Ilyenkor előfordul, hogy vita támad. Maga is tudja, hogy megy, az nem igaz? Nem. Nem. Baptista vagyok, nem iszom. Sejtettem. Na. A te neved Matthew Kirby? Szólítson Mattnek, kapitány. Helyes. Tehát, lássuk csak, azt írja, hogy erőszakoskodás miatt eltiltották. Mitől tiltottak el? A baseballtól. A vörös rókákkal játszottam akkor. Az okicsóki vörös rókák? Igen, nagyon jó kis csapat volt. Ismertem őket. Kapitány, akarja, hogy elmeséljem a sztorit? Na jó. Egy csökkent látású bíró vezette a meccset, aki kiállított. Tiltakoztam, de meg sem hallgatott, mire én betöröltem neki. Ha tudnám, hol lehet az a barom. De addig jó neki, amíg nem tudom, mert ha még egyszer a kezem közé keveredik... Megadjam a címét? Maga tudja, hol van. Nálam lakik, ugyanis a sógorom. Csak vicceltem. Szeretnék bocsánatot kérni tőle. Végülis igaza volt. Remekül lát a pályán is. Semmivel se vádolható. Mit gondolsz? Kurvából lesz a legjobb feleség. Mindannyian elkövettünk ezt-azt. Egyébként a sógorodat úgyis mindenki utálja.